Hello, Szidrop vagyok. Üdvözöllek világomban, ahol természetes a természet feletti. Vendégem Isten létezésében kételkedő agnosztikus mérnök volt, aki 35 éven keresztül több mint 1000 olyan ember életét tanulmányozta, akiknek halálközeli élményeik voltak. Néhányan a mennyet, néhányan a poklot látták. Most kihívást intéz mindazok felé, akik nem hisznek a halál utáni életben. Vajon a kutatásai megvizsgálása után hogy gondolják majd? Ez következik most a Természet feletti mai műsorában. John, látom, hogy egyre több és több halálközeli élménye van embereknek. Mi a te meghatározásod a halálközeli élményre? Nos, amikor valaki a klinikai halál állapotába kerül, leáll a szíve és újraélesztik, néhány esetben az agyhullámaik leállnak. Halottak, de a modern orvostudománynak köszönhetően képesek újraéleszteni őket. Néhány esetben a halál küszöbén állnak, de a közös bennük, hogy onnan visszatérve beszélnek az ezen a földi életen túli életről szerzett megtapasztalásaikról. Meginterjúvoltam orvosokat, bankigazgatókat, egyetemi professzorokat, pilótákat, lelkipásztorokat, kisgyerekeket, embereket mindenféle társadalmi-gazdasági háttérből, akik különböznek egymástól, mégis hasonlóságok fedezhetők fel az átéléseikben. Közös vonások vannak abban, amit mondanak. Amikor megírtam a Képzeld el a Mennyországot című könyvem, megpróbáltam összekötni ezeket a beszámolókat mindazzal, amit a Biblia már elmondott nekünk ezekről. Megláthatsz egy képet kitárulni magad előtt az elkövetkező életről, ami a földi életet követi. Tudod, hogy mi az, amitől úgy éreztem, hogy eldobom az agyam, amikor beszéltem veled? Ami benned is ugyanezt az érzést váltotta ki. Emberek, akik vakon születtek. Mesélj Vikiről. Igen, a Képzeld el a Mennyországot című könyvemben kiválasztottam 100 halálközeli élményt az 1000-ből, és ezek tanulmányozásával megmutatom az ő szemeiken keresztül, amik történtek, és azt is, hogyan egyeztethetők ezek össze a Bibliával. 3-an vannak közöttük olyanok, akik vakok. Azt gondolom, ez azon dolgok egyike, ami meggyőzte a kételkedőket. Engem határozottan meggyőzött. Mivel a mennyben a vakok is látnak. Amikor meghalnak, mint ahogy Viki, aki egy autóbalesetben halt meg, születésétől fogva vak volt, soha nem látott. Elhagyta a testét, és ez az egyik közös vonás. Lenézett a baleset helyszínére, és később, amikor kórházba vitték, és azt követően meglátta magát a kórházi ágy fölött, nem tudta, mi is az, amit éppen megtapasztal. Nem tudta szavakkal kifejezni vagy megfogalmazni. Ezután észrevette, hogy egy gyűrű van ennek a lánynak az ujján, rápillantott és látta, hogy ez az ő gyűrűje. Hosszú haja volt. Akkor jött rá, hogy az ő. Azt gondolta, egész biztos, hogy meghaltam. Nem tudta, mert akik ezt átélték, azt mondják, hogy te úgy érzed, hogy sokkal inkább élsz, mint valaha. Nem, hogy kevésbé, hanem sokkal inkább valóságosabbnak érzel mindent. Az sokkal valóságosabb, mint amit itt megtapasztalunk. Azután átment egy olyan téren, amit csak úgy tudott megfogalmazni, hogy fény volt, és színek. Azután hirtelen megszűnt. Ahogy kikerült onnan, egy gyönyörű füves legelőn találta magát, fákkal és virágokkal, és rengeteg ember is volt ott. Minden ember, még a virágok, a levelek a fákon, és minden ragyogott ettől a fénytől. De a világosság nem felülről ragyogott rájuk, hanem mindenből jött, belülről kifelé. Azt mondta, a fény egyben szeretet is volt. Olyan, mintha szeretet, fény és élet jön neki mindenből. Ami számomra lenyűgöző az, hogy vak emberek kivétel nélkül mind azt mondják, amit a látó emberek is, hogy a menny fénye árad ki mindenből. Hogyan lehetne egy vak embernek valaha is egy ilyen elgondolása? Nem hallhatnád itt azt, mert itt a fény ráragyog dolgokra, nem pedig a dolgokból ragyog kifelé, igaz? Amiről még rendszerint beszélnek az, hogy jön eléjük egy úgynevezett fogadóbizottság, akik a barátaikból, rokonaikból és olyan ismerőseikből állnak, akik előttük kerültek a mennybe. Viki vak gyermekek számára létrehozott otthonban nőtt fel, és volt ott 2 lány, Debbie és Diane, akik 9 és 11 éves korukban haltak meg. Látta őket, megölelték őt, felismerte őket, a lehető legjobb, legszebb, legtökéletesebb állapotukban voltak, épek és teljesen egészségesek.
egészségesek. Aztán meglátta Jézust. Ő mindegyik jelenlévőnél fényesebb, világosabb, aki tele van szeretettel. Megölelte őt, és ez az ölelés, ahogy Viki elmondta, nem hasonlítható semmilyen más öleléshez, amit valaha is megtapasztaltál. Olyannak írta le Jézust, amilyennek mi is látnánk. Azután Jézus azt mondta neki, ez még nem a te időd, vissza kell menned. Visszament, és ami a lenyűgöző, hogy képes volt látni Debbie-t, Diane-t és saját magát, holott vaklétére soha nem látott azelőtt. Ennek ellenére képes volt pontosan leírni, ábrázolni mindent róluk, amit a nevelő anyjuk visszaigazolt. Könyvem második fejezetében írok a halál utáni életben kételkedő, sok olyan szkeptikus orvosról, onkológusról, kardiológusról, akik maguk is meggyőződtek ennek valóságában. Többüket meginterjúvoltam, és elmondták, hogy sokan, akik meghaltak és visszajöttek, a műtőasztal fölött találták magukat. Egyik orvos, akivel interjút készítettem, dr. Sabum, azt mondta, az egyik beteg a műtőasztal fölött látta magát, amikor műtét közben megállt a szíve. Felfigyelt egy ottani másik sebészre, aki elfelejtett felvenni lábzsákot, és fehér sportcipőben volt. Azt is pontosan el tudta mondani, hogyan nézett ki a cipője. Egy másik páciensnek agyi aneurizmája volt. A teljes testéből eltávolították az összes vért, leállították az agyhullámokat, betakarták a szemeit, bedugták a füleit, megbizonyosodtak arról, hogy az érzékei nem működnek. Mégis ő a műtőasztal fölött volt, és képes volt leírni, mi volt a baj az eljárással. A lábában lévő artériába kellett valamit tenniük, és ő az alábbi képen írta le, amit látott. Egy fűrészt használtak, ami sokkal inkább egy fogkefére hasonlított, egy csatlakozó készlettel, és nem olyan, mint ahogy elképzelsz egy fűrészt. Az orvosok mit szólnak mindehez? Ez érthetetlen lehet számukra. Nos, ez az Amerikai Orvosi Egyesület folyóiratában lett megírva, és Európa legismertebb orvosi folyóiratában, a Lancetben 900 tudományos publikációban. Elképesztő bizonyíték van arra, hogy valóban van élet a halál után. De amit még ennél is lenyűgözőbbnek találok az, ha megnézed, mindegyik egy kicsit különbözik, és mindegyiknek megvan a maga értelmezése. Mert valóban ez egy megtapasztalás arról az életről, amely a mi dimenziónkon túl van. Gyönyörűség van ott, hegyek, fák, virágok, de mindegyikük azt mondja, hogy a megtapasztalásaikat nem az 5 fizikai érzékszerveikkel élik meg, hanem legalább olyan, mintha 50 érzékszervvel éreznék mindazt. Amit hiszek az, hogy ez az átélés a valódi dolgok árnyéka csupán. Most fordítsuk meg, a legtöbbünk annyira kapaszkodik ebbe a földi életébe, holott sokkal inkább kellene a mennyei életünkhöz ragaszkodni, és abba kapaszkodni. Pontosan. Tudod, mit szeretnék megtudni? Amikor a szünetről visszatérünk, halljuk majd, hogy talán a legnagyobb igazolás arra, hogy van mennyország, a Biblia igaz és Jézus valóságos, hogy több ezer szemtanút is meginterjúvoltak már, akik kaptak ebbe betekintést. John felfedezett olyan dolgokat, amelyek majdnem mindegyik halálközeli élményben részesülő embernél megvoltak, amelyek aztán valóságos betekintést adnak nekünk abba, milyen is a mennyország. Szeretnétek még megtudni ezekből? Mindjárt visszajövünk. Sok olyan embert interjúvoltam már meg, akik orvosilag meghaltak és a mennybe kerültek. Te viszont sok olyan emberrel készítettél interjút, akik esetében bizonyos közös vonásokat találtál. 35 éve tanulmányozom a Bibliát, és ahogy most tanulmányozom ezeket az átéléseket is, azt szeretném megmutatni, hogy ezek olyanok, mint a puzzle darabkája nagy képnek, melyet a Bibliában mindvégig láthattunk. Ez az a kép, amihez ragaszkodnunk kell, mert bárki megtapasztalása, átélése értelmezhető többféle módon is, ahogy teszik is ezt. De ha figyelsz a beszámolókra, a közös pont bennük az, hogy elhagyják a testüket. Továbbra is van testük, és teljesen önmaguk, sőt, sokkal inkább élnek annál, mint azt valaha is átélték. De képesek egy kicsit megfigyelni, mi történik a balesetük helyszínén, vagy abban a környezetben, ahol voltak, és ezután elvitetnek. Nem tudják pontosan, de néhányan azt mondják, olyan, mintha egy alagúton mennének át, néhányan azt, hogy egyfajta úton, különböző módokon fejezik ki. Tapasztalnak félelmet, amikor lebegnek a testeik felett? Nem.
Az jó. Rendszerint olyan békesség van, amit azelőtt soha nem ismertek. Egy olyan helyre kerülnek, amiből különböző emberek különféle részeket látnak. Olyan, mintha 100 embert szállítanál Észak-Karolinán keresztül, aztán adnál nekik 5 percet, hogy írják le, milyennek látták. Mindannyian különböző részleteket írnának le, de el tudod kezdeni a részleteket összerakni magadban. És én épp ezt próbáltam tenni a könyvemben, ami a Képzeld el a mennyországot. Annak a darabjait összerakni, amiről beszéltek. Amit lenyűgözőnek találtam például, hogy mennyien beszélnek a mennyben lévő emberekről, akik fehér palástszerű ruhákban vannak, amit felfedeztem, hogy ezek nem is fehér ruhák, hanem valójában áttetszőek. Az oka, amiért fehérnek látszanak, hitem szerint az, hogy Isten dicsősége átragyog rajtuk. Talán Jézus fényének és szeretetének mértéke, amit most engedünk, hogy rajtunk keresztül ragyogjon, növeli a képességünket az élet és a szeretet megtapasztalására, és hogy ott Isten fénye ragyogjon rajtunk keresztül. Miért van az, hogy szinte mindenki, akivel beszéltem, akinek ilyen típusú megtapasztalása volt, nem akar visszajönni? Nos, mert az az élet az, amire meglettünk teremtve. Ez az élet itt csupán egy átmeneti utazás. Végesek vagyunk. Itt idő és tér közé vagyunk korlátozva. De Jézus azt mondta a János 14:3-ban, elmegyek, hogy helyet készítsek nektek, és ismét eljövök, és elviszlek titeket. Sok lakóhely van az én atyám házában, és mindig együtt leszünk. Enni és inni fogunk, ünneplés lesz ott. Élet. Ez nem kevesebb élet, hanem több élet, mint amit valaha is elképzeltünk. Nem aggódsz kicsit, hogy az emberek elolvassák a könyvedet, és megtudják, milyen csodálatos a mennyország, és mennyire igazoltan az is. Rövidre akarják majd zárni ezt az itteni életet? Valójában igen. Viszont azt mondanám, ha olvasod, és megfordul benned ilyen gondolat, emlékezned kell arra, amit Isten mondott majdnem mindenkinek. Ez nem a te időd. Még terveim vannak számodra. Soha nem szabad rövidre zárnunk Isten tervét. Mondd el nekünk, milyen a testünk fenn a mennyben. Mi van, ha fájdalommal a testedben mész fel a mennybe? Mi van, ha a testedben rákkal mész fel oda? Rendszeresen több embernek, akikről írok, voltak szeretteik. Az egyik Geri nevű srácnak volt egy barátja, aki egy autóbalesetben fejét vesztette. Azt mondta, az egyik legcsodálatosabb dolog volt az, amint feljött az új Jeruzsálem kapujának bejáratához, és látta, hogy kijött onnan barátja John boldogan, éppen és egészségesebben, mint ahogy valaha is látta őt. Hatalmas öleléssel átölelte, és Isten megkérte Johnt, hogy vigye körbe őt egy amolyan városnézésre. Ahogy mondtam, fogadóbizottságunk lesz. És mi történt a fejével? Megvolt. Helyén volt a feje. Azért lecsekkoltam. Úgy gondoltam, az is része annak, hogy épp és egészséges. Oké. Mi a helyzet a családokkal? Igen, a legnagyobb családújraegyesítés családi találkozó van ott, amiben valaha is részünk volt. Mindannyian jól kijönnek egymással? Igen, erről is írok. Tudod, az egyik közös jellegzetesség az, hogy a kommunikációnk tökéletes. Értem ez alatt, hogy úgy beszélünk egymással, hogy a gondolatokat, érzéseket teljességgel át tudjuk adni. Tökéletesen megértjük egymást. Mondták már azt is, hogy még szavakat sem kell használnunk. Ez amolyan szellemtől szellembe történő kommunikáció. Igen, de tudunk szavakat is használni. Valójában dalokat éneklünk. Az egyik leglenyűgözőbb dolog a menny zenéjében, ahogy Pál mondta az 1 Korintus 2:9-ben, amiket szem nem látott, itt beszélhetnénk a menny színeiről, amit fül nem hallott. A menny zenéje, mint ahogy Betty Moltz is beszélt róla, hogyan hallotta mindezeket a dalokat, mindegyiket különböző nyelven, de értette mindegyiket. Az egyik pásztorbarátom, Don Piper mondta, olyan volt, mint hallgatni 1000 dalt. Bachtól kezdve a Queenig, mindet egy időben, és mégis
tökéletes összhangban. Ez új dimenziós zene. Életről beszélünk, ezt kell megértenünk. Kalanddal teli hely, vannak megmászni-való hegyek, korlátlan utazgatási lehetőségekkel. Dale Black kapitány repülőgéppilóta, aki meghalt, van egy képem a repülőről, a Los Angeles-i időkből, mindenki meghalt a balesetben, őt sikerült újraéleszteni. De amit most mondok, ez épp olyan, mint Isten. Isten körbe repültette őt az új Jeruzsálem fölött, és leírja annak gyönyörűségét. Nagyon is úgy, mint ahogy János is tette a Jelenések 21-ben. Ezen nagy hegyek mögött észrevette, hogy hófette hegyek voltak, és ez lenyűgöző. Nem hallottam még ezt. A városfal, amely elnyúlt oldaltól oldalig, nem látta a végét olyan hosszan. A falon kívül a paradicsom gyönyörű tájképe, a fű, a fák, és hallotta a vízesések és források hangját, és ez a város az otthonaival, építészetével, amely ott volt, képtelenség szavakkal kifejezni. Valami természetfelettiség jellemezte az építészetet. Hallod, amit mondanak, és amit próbáltam tenni, hogy ahogy különböző nézőpontokból mutatják be a dolgokat, pontosan azt látjuk, amit a Biblia mondott nekünk mindvégig. Egységesen azt mondják, hogy olyan színek vannak ott, amelyek nincsenek itt a Földön, annyira rendkívüli, tökéletesen egyértelmű, hiszen a színek, amelyeket mi itt látunk, a napfény spektrumából, színképéből származik. Ott viszont a szín Isten fényének spektrumából származik, ami messze meghaladja mindazt, amit valaha is láttunk. Igen, nem is lehet a kettőt egy lapon említeni. Amikor visszajövünk majd a szünetről, olyan sok dologról beszélhetnénk, ami talán a legelbűvölőbb, amiről beszélsz, amit úgy nevezel, az életünk filmjének lejátszása. Tudjátok, hogy mindnyájunknak levetítik majd mint egy filmet, az életünk eseményeit, és ott visszanézzük majd? Mindjárt visszajövünk. John, mondj egy olyan életmegtapasztalást, amely nagy hatással volt az illetőre és rád is. Egy ember, akit meginterjúvoltam, egy ateista egyetemi professzor volt, aki diákcsoportokat vitt el múzeumlátogatásokra Párizsban. Az alsó nyombele felszakadt. Általában ilyenkor 5 órán belül meghal az illető. Nem volt behívható sebész a kórházba. 9 óra elteltével a valaha megélt legerősebb fájdalmak között volt, majd meghalt. Ennek ellenére ott találta magát a kórházi ágy mellett. Azt gondolta, amikor meghal valaki, az olyan, mint amikor a számítógép csatlakozóját kihúzod a konnektorból, és a fények kialszanak. De az ágy mellett találta magát, és sokkal élőbbnek érezte magát, mint valaha is azelőtt. Remekül érezte magát. 1 perce még a valaha megélt legrosszabb érzést érezte, azután pedig nagyszerűen érezte magát, ami lenyűgöző, hogy tudod, az idő, a tér, a távolság eltérő módon működik a másik oldalon. Össze volt zavarodva. Azt hiszi, még mindig életben van, és megpróbálja felkelteni a felesége figyelmét, de természetesen nem tudja. Nos, egy csoport ember áll a kórház folyosóján, nem nagyon látja őket tisztán, majd azt mondják neki: Howard, gyere velünk! Azt gondolja, hogy ez a kórházi személyzet, és biztos vinni akarják műtétre. Követi őket, és hogy lerövidítsem a hosszú történetet, amit részletesen leírok a könyvemben, végül ez a csoport a külső sötétségre vezeti őt, épp úgy, ahogy Jézus is beszélt erről. Elkezd rájönni, hogy becsapnak engem, megpróbál visszamenni, erre azok megfordulnak, és elkezdik verni és mardosni. Azt mondta, ott feküdt, és nem tudta, hogy ez most az örökké valóság lenne, vagy hogy mennyi ideig fog ez tartani. Végig gondolta az életét, és rájött, hogy nem volt jó ember. Házasságtörést követett el a felesége ellen, én központú ember volt, stb. És felismerte, megérdemlem ezt. Abban a pillanatban egy dal jött fel az elméjében akkoriból, amikor gyermekként egy szomszéd elvitte egy gyülekezetbe. Jézus szeret engem. Nem emlékezett a dal többi részére. Valami a bensőjében elkezdett kiáltani. Elég! Jézus, ha létezel, ments meg engem! Abban a pillanatban megjelent egy kis fény, mely egyre nagyobb lett, és bejött ebbe a sötétségbe. Végül aztán ez a ragyogás fényesebb volt, mint a nap, amiből kezek nyúltak kifelé. Egy emberformájú személy felkapta, és a karjában tartotta,
látta, amint ő úgy zokogott, mint egy kisbaba. Felismerte, ez az az ember, akit egész életemben átkoztam. Ő létezik, ő valóság. Majd ott, az angyalok jelenlétében Jézus levetítette Howard előtt az életét. Még egy dolog. Howard visszatért, 2 év után otthagyta a hivatásos egyetemi professzori állását, és lelkipásztor lett. A felesége még mindig ateista volt, és elvált a férjétől, de ő azóta is lelkész. Ez valósággal egy damaszkuszi út. Részesül tehát ebből az élet áttekintésből. Mi is ez valójában? Igen, ez egy másik közös jellemző, hogy Jézus jelenlétében ő visszajátsza nekik az életüket. Az az érdekes, hogy ez úgy néz ki, mint egy átfogó kép az életedről, és ennek alapján az újragondolása történik az életednek, de nem csak a te nézőpontodból, hanem azoknak az embereknek a nézőpontjából is, akikkel kapcsolatba kerültél. Ami érdekes például, amikor Howard mondta Jézusnak, átugrod a legfontosabb részét az életemnek, amikor megkaptam ezt a jelentős díjat, az év művésze és az év professzora számára. És Jézus azt mondta, nem az, ami fontos. Meg akarom neked mutatni a diákokat. Megmutatta neki, hogyan lépett kapcsolatba a tanulókkal, és mi zajlott le akkor az elméjében, és mi zajlott le a tanulók szívében. Megmutatja nekünk, milyenek a bensőnk cselekedetei. Megmutatja, amit Jézus mondott, még ha csak egy pohár vizet is adsz egy gyermeknek, az is számít. A kedvesség minden cselekedete, ami átjön, megnyilvánul az emberi természeten keresztül, de ugyanúgy a negatív dolgok is számítanak, amelyek az emberi természetünkön keresztül megnyilvánulnak. Tudod, az egyike azoknak a dolgoknak, amelyek nagyon zavarnak engem őszintén szólva az, hogy néhányan, akik visszajönnek Isten ilyen hatalmas szeretetének jelenlétéből, ahonnan vissza sem akarnak már jönni, ennek ellenére utána nem keresik őt. Ez kemény. Még elhinni is nehéz. Mások viszont visszatérnek és keresik őt, és felfedezik, hogy ő Jézus, és átadják neki a szívüket. A Képzeld el a mennyországot utolsó fejezeteiben a mennyben levő jutalmakról beszélek, mert úgy gondolom, ez nagyon félreértett. Tudod, még az élet áttekintés sem ítélet. Ez az, amit Jézus mondott, hogy nincs olyan indíték, gondolat vagy cselekedet, amely ne lenne majd leleplezve. De annak nem szabad, hogy megijesszen minket. Ő már mindent lát. Minden leplezetlen előtte, éppen most is. Nem tudunk elrejtőzni Isten elől. Csak magunk elől tudunk elrejtőzni. De itt van ez a dolog, hogy nincs semmi kárhoztatása azoknak, akik Krisztus Jézusban vannak. Ő azt akarja, hogy mi ezt már most tudjuk. Tudod mit? Eleget hallhattál ahhoz, hogy tudd, át kellene adnod az életedet Istennek, most azonnal. Ez az, amit tenned kellene. Mostantól élj a mennyért, és hozd le a mennyet a földre.